Az ukrán határ közelében, Fényes-Litkén idén januárban kezdődött el az East-West Gate terminál építése 85 hektáros területen. A létesítmény egy vasúti nyomtávváltáson alapuló intermodális kombiterminál lesz, amely kapacitását és területét tekintve is a legnagyobb ilyen Európában. A terminált a legmodernebb eszközökkel, technológiákkal, irányító és biztonsági berendezésekkel szerelik fel. Saját 5G-s hálózatot használ a belső kommunikációra és technológiai eszközeinek működtetésére, a világon elsőként távolról irányítják majd a terminál teljesen automata óriásdaruit. A 30 milliárd forintos, magánberuházásból épülő, a normál és a széles vasúti nyomtáv találkozásánál található létesítmény 2022 első negyedévében áll üzembe. Az idősebbek még talán emlékeznek rá, hogy Magyarország meghatározó szereplője volt az Ázsia és Európa közötti vasúti forgalomnak, az áhonyi átrakó az egyik legnagyobb kapacitású átrakó volt. Aztán a rendszerváltás után ez a forgalom elmaradt, leépült, egy olyan terminált kell építeni, amivel Magyarország újra mind technológiájában, mind a kapacitásában egy meghatározó szereplője lehet az Európa és Ázsia közötti forgalomnak. Európa legnagyobb kombiterminálja fog ide épülni, 1 millió TEU kapacitással, nincs ilyen Európában még, reméljük sokáig nem is lesz ilyen, és akkor mi át tudjuk venni a vezető szerepet a kelet-nyugat-európai közötti áruforgalomban. A teljes beruházási terület 140 hektár, ami ugye nagyobb, mint a Margit-sziget. Ezen a 140 hektáron belül, ami 1.400.000 négyzetméter, 85 hektárt tesz ki a terminál területe. A többi terület az stratégiai fejlesztési terület, 300.000 négyzetméter raktárat lehet még építeni azokra a szabad területekre, amelyek rendelkezésre állnak. Ez a terminál, ez egy átrakó terminál, a terminálon belül megtalálható lesz a széles keleti nyomtáv és a normál európai nyomtáv, és egymás mellettő vonatokat képes lesz rendkívül gyors technológiai idő alatt átrakni. A terminál területén 10 km hosszúságú vágány kerül kiépítésre, 5 km széles és 5 km normál vágány, 3 darupályán lehet egyszerre 3 vonatot rakodni, a burkolt felület 225.000 négyzetméter lesz. A terminál alkalmas lesz Európában egyedülálló módon univerzálisan félpótkocsik és teljes komplett közúti szerelvények felrakására is. A következő pár évtizedben az lesz a nagy deal Európában, hogy közútról hogy tudunk forgalmat átterelni vonatra. Magyarország esetében az 50 millió tonna vasúti áruforgalmat meg kell duplázzuk 2050-re, azaz 100 millió tonnát kell vonattal vigyünk az európai elvárások szerint. Na most ez csak úgy működik, hogyha a bejövő kamionforgalmat is igen tekintélyes mértékben vonatra tudjuk tenni. Óriási igény van Európában a vegyipari alapanyagok Európába szállítására, és itten bizonyos vegyipari késztermékeknek Kínába és az Ázsiába szállítására. Tehát ez a forgalom egy nagyon jelentős forgalmi igény a piacon, amelyre a terminálok nem alkalmasak, hiszen ezek speciális engedélyt igényelnek. És a kínai kormány lehetővé teszi azt, hogy Kínából Európa fele és Európából Kína fele ezek a speciális áruk is forgalmazhatóak legyenek vasúton, az azt jelenti, hogy meg fognak indulni az elektromos autók, az akkumulátorcellák és minden olyan vegyipari termék forgalma, ami egyébként jelenleg Kínában közúton és hajón zajlik. Ebből nagyon jót fog profitálni Magyarország logisztikai háttéripara is. Ez az áru itt marad Magyarországon, és innen kerül kiosztásra az európai felhasználási pontok felé. A terminál nemzetgazdaság számára nem csak vámbevételeket, áfabevételt, hanem más egyéb olyan szolgáltatási bevételeket is generál, mint a pályahasználati díj, a vontatási költség. 21 év végén megtörténik a műszaki átadás, elindul a próbaüzem. A teljes üzemszerű tevékenységet 2022 áprilisában szeretnénk elkezdeni egy negyedéves próbaüzemet követően. Magyarországot fejtesszük az európai logisztikai térkép ezzel a beruházással, egy 30 éves elmaradást pótolunk ezzel.